Sziasztok gyerekek! Hála jó Istennek, nem fogyok ki a témából. Már százszor írtam azt, hogy én már semmi újat nem tudok mondani, már nincs téma, minden létező dolgot. Az ember a fülcintahelleg az utolsó bolygát is már kiveséztük, már minden volt, Isten, ember, ilyen tulajdonságok, ilyen problémák. És akkor mindig valami egyszerre csak úgy adódik, és hát így kerül most sor arra, hogy a duál törvényről, a duálokról beszéljek nektek, mert találkoztam valakivel, akinek hát ilyen duál problémája van, vagy duál kérdés fölmerült az életében, és az ugye vele levelezve újból át kellett tekintenem ezt a témát. Na most, mik azok a duálok? Hát aki a számítógép világában valamelyest ismerős, és nem egy öreg csotrogány 386-os vagy 486-os gépen van, hanem hát valamivel drágább és jobb programok futnak rajta, az már biztos hallotta azt a kifejezést, hogy dual processzor. Ugye a latin és olasz due szóból a kettőből ered, azaz valamiféle kettőségről van szó. No, van egy ilyen romantikus kis érzelmes történet, miszerint nagyon-nagyon régen a lelkek valaminek a következtében ugye ketté szakadtak, és mindenkinek megvan a másik párja, és mindenki kóborol a világban, és keresi a másik felét. És hát valóban ugye a férfi és a nő keresi egymást, hát mi ebbe az újdonság, mit lehet erről még beszélni perceken keresztül, de lehet. Ugyanis, ha belegondolunk, és majd mindjárt el fogok szólni személyes tapasztalatokat is, ugyanis ha megnézzük a Teremtés könyvét, akkor abból nyilvánvalóan látszik, hogy az egységből úgy született meg a polaritás, hogy először Isten megteremtette Ádámot, és lett a teremtő és a teremtmény, a teremtés. És ugye a következő fázisban pedig, hogy Ádámot ketté választotta, ez egy fordítási hiba, hogy az oldal bordáját Ádám egyik oldalát vette, amelyikből Évát teremtett, tehát ez az oldalborda, ez egy, én nem tudom, hogy gyökerezhetett meg. És így született Ádám és Éva. Vannak olyan ősi Ádám ábrázolások, ahol Ádámot úgy ábrázolják, hogy ott nincs a lába között semmi, hanem csak ott van, tehát se férfi, se női nemi jelleg nincs rajta. Ez az Ádám Kadmon, az ősi ember, és az ő ketté választásából született az Ádám és az Éva, és ha az ember ezt úgy nyitott szemmel végigolvassa, akkor rádöbben, hogy voltaképpen ez ugyanaz a történet a Bibliában, amit ez a régi romantikus rege elmond, hogy ketté szakad, hiszen csak attól kell elvonatkoztatnunk, hogy ott Ádám és Éva egy-egy név, és ugye nagyon sokan azt gondolják, hogy az ő leszármazottaik vagyunk. Noha a Bibliában ugye már Káin és Ábelnél ott már elakad a történet, mert ugye kit vett Káin feleségül, de ha tudunk analógiákban gondolkozni, és azt mondjuk, hogy a Biblia egy szimbolikus történet, és a Teremtés könyvében a teremtett szellemek sokasságáról van szó, akiket szimbolizál Ádám és Éva alakja, és mindnyájan
Ádámok és Évák vagyunk, akkor egyből érthetővé válik, hogy végső soron a kettészakadás, az egységből a polaritásba való hullás, vagy a paradicsomból való kiüzetés, ahogy ugye sokan ezt apostrofálják, az azzal járt, hogy az ember lesüppett az anyagba, elkülönült lett, és valahol ösztönösen, tudat alatt keresi a másik felét, nem is azért annyira, hogy a másik felével áttaláljon, hanem az ember tudat alatt mászik vissza az egységbe, keresi az utat vissza Istenhez, és keresi azt a csodálatos paradicsomi állapotot, ahol még egy volt a kettő. Tehát a duálérzés tulajdonképpen egy nagyon erős megélése a paradicsom iránti vágyakozásnak, a paradicsomi egység, az isteni lét iránti vágyakozásnak, vagy mondhatjuk azt, hogy Isten országa iránti vágyakozásának, aminek hát egy nagyon kezdetleges formája a testiség, a szexualitás, a testi egyesülésre való törekvés, ami hát egy kezdetlegesebb formája annak, és a lelki egyesülésre való törekvés, azaz a szerelem. Na most a szerelmet azt ugye azért éljük meg olyan zűrösen, hogy nagy föllángolások vannak, kiábrándulások, mert a szerelem tulajdonképpen a másik felünk keresésére, vagy megtalálására irányuló próbálkozás, és amikor a szerelem kihúny és kialszik, csak annyi történt, hogy kiderült, hogy a számsorból csak 2-3 számot láttunk, ami egyező volt, és nem a duál párok volt, akivel összetalálkoztunk. A szerelmet beszennyezi az anyagiasság, az anyagba süppettség, a szexualitás és a birtoklás vágy és az önzés, amelyek mind ugye a polaritással együtt járó fogalmak, de aki a szellemi úton már egy bizonyos lépcsőt megtett, és egy bizonyos utat megtett, már túllépett azon, hogy a szexualitás jelenti neki a szerelmet, már vannak szellemies, lelkies érzései, már plátói szerelmei vannak, már menetel tudatosan vagy öntudatlanul Isten országa felé, az bizony megtapasztalhatja, hogy a duájával találkozik, az ő elveszett másik felével. És erre mindenki nagyon lelkes lesz, akárkivel beszéltem, vagy akárkivel szóba került, mindenkinek fölcsinál a szemben, igen, és azt mondja, most fogom a cipőmet, fogom vándorolatomat, és én most aztán megkeresem a duálomat. És gyerekek, le kell hűtenem az indulatokat, és le kell hűtenem a lelkesedést, mert mindenkinek van egy elveszett másik fele, de a Föld egy fejlődő iskola, ahol csak bizonyos fejlettségig jutunk el, és a duálok egy magasabb fejlettségi fokon egyesülnek. A Földre az első, második, harmadik és negyedik szférából születnek le emberek. Nagyon kevés, minden 10 milliómodik talán, aki tanítani jött le a 5. vagy 6. szférából. És a duálok pedig a 6. szférából a 7. szférába való belépéskor egyesülnek. Mi következik ebből? A Föld nem a duálok egyesülésének a helye. Jó ezt tudni, hogy van, és azt is tudni kell, hogy a duálok találkozása nem véletlenül a 6. szférából a 7. szférába való belépéskor történik, mert megfelelő
tehetség szükséges hozzá, az már a végső fázis. Na most ameddig valaki fél úton próbál egyesülni, az körülbelül olyasmi, mint hogyha a műszaki oktatás közepén a harmadik kereszttáblánál, és az első két gyakorló vezetés után valaki egyedül ki akarna menni a forgalomba, borzasztó nagy karambol lehet belőle. Tehát, hogyha duálok a felnőttségi fokukat még nem érték el és összekerülnek, akkor rosszabb pár, rosszabb körülmények közé kerülnek, mint esetleg egy összeillő nem duál pár, ahol van egy tüzes férfi és egy vizes nő, vagy egy földelemű nő és egy levegős férfi, akik egymásnak kiegészítői, esetleg két tüzes vagy két földelemű, akik egymásnak hasonlói és a közös érdeklődéssel jól ki tudnak lenni, és le tudnak élni egy életet. Ameddig nem csiszolódott le az embernek az összes oldala, mint annak a gyönyörű gyémántnak, amelyiket szoktak így szimbolizálni, Kohinor gyémánt, nem tudom, hány területe van, ameddig az ember nem csiszolódott le olyan tökéletesen megformált gyémántá, és vannak rajta ilyen kis kiálló kis élek, szegletek, ilyen szabálytalan amort alakzatok, addig, ha a kettő összeér, akkor borzasztó nagy fájdalmakat tudnak okozni egymásnak. Ezért semmiképpen nem javaslom senkinek, akár hallottatok róla, akár nem, akár találkoztatok ezzel a kérdéssel, akár nem, hogy nekiálljon keresni a duálját. Miért nem? Azért nem, mert akinek azt akarja a Jóisten, és azt a próbát, annak a próbának veti alá, hogy azt a keresztet teszi a fálára, hogy találkozom a duájával, annak megadja. Na most én 12 évvel ezelőtt találkoztam a duálommal, valami eszméletlen nehéz körülmények között, és gyerekek, én csak annyit tudok mondani, hogy én közel voltam hozzá, hogy megőrüljek és belebolonduljak. Tehát az életem összes szerelmét összeraknám, és azt mondanám, hogy a legígérőbb és a legemésztőbb szerelmeket megfogom, azok mind csak ilyen porszemnyiek a duálérzéshez képest, hogy micsoda eszméletlen vonzást érez az ember. És bizony a körülmények úgy alakultak, hogy hiába volt az eszméletlen vonzás, hiába éreztem úgy, hogy legszívesebben a föld alá bújnék és vakontként oda túrnám magam, hogy csak a közelében legyek, csak azon az utcán leesek, ahol ő végig lép a földön, csak a közelében leesek. Hiába igyekeztem magamban alkudozni a Jóistenre, hogy mindenre vállalok 3 életet, nyórékként, vakként, meg mit tudom én, szellemi fogyatékosként, csak most van lehetszek vele, és könyörögtem, és nem lehetett, és szörnyű volt. És a duál kérdés, tehát addig, ameddig a Jóistennek nem az a terve, hogy a két duál egyesülni, és nincsenek azon a fejlettségi fokon, addig inkább megpróbáltatás, és elkerülhetetlen, tehát félni sem kell tőle. Hajszolni se kell, hogy jaj, hol adubálom, félni se kell, hogy jaj, nem rám találjak, ugyanis ha a Jóisten pakliában az van, akkor gyerekek, akkor az elkerülhetetlen bekövetkezik, megmondom miért. Az ember mindig akkor döbben rá, hogy a duájával találkozott, amikor már késő, amikor az már el van vasalva, amikor már nem tudsz menekülni, akármit csinálsz, a blackendekkel, fúróval kifúrod az agyadat, és a porszívóval az agyadat kiszeded, és homokat raksz a helyére, akkor se tudod magadból kiölni azt az érzést. Egyszerűen elkerülhetetlen. És hát vannak, akik egymásra találnak, vannak, akik kérdezik, több ilyen duálos témával találkoztam, és mindenkinek csak azt tudom mondani, hogy hát gyerekek,
ki nem veszi föl keresztjét, és nem jön én utánam, az nem kerül Atyám országába. Tehát, hogyha belekerültök, akkor hősiesen viselni kell a dolgokat. És mindenkiből azt hoz ki ez a duál kérdés, és azt hoz ki ez a duál dolog, amit az ő életében aktuális. Ugye visszatérve megint a Teremtés könyvére, tehát ugye Isten és a teremtmény, az az első dualitás. Utána Ádám Kadmon, azaz az ős Ádám kettészakadása Ádámra és Évára. És aztán utána jön a föld és az ég, a szárazföldek és a vizek, az éjszaka és a nappal. És ugye történik egyfajta ilyen eltávolodás az egységből a polaritásba, és hogyha Jézus tanítását megnézzük, akkor pedig azt látjuk, hogy a visszavezető útról van szó. A tékozló fiú, aki elkódorgott és megy vissza az atyai házba. A jó pásztor és a bárányok, akik elkódorogtak, és a pásztor keresi a bárányait. Az asszony, akinek elgurultak a pénzei, és akkor keresi a föld alatt, hogy még egy pénz, még egy drachma, és akkor megvan, addig nem nyugszik, míg az utolsót meg nem találja. Tehát végső soron az utunk az arra felé vezet, hogy az Isten országába kerüljünk, Isten országába úgy tudunk majd belépni, és akkor leszünk majd benne, amikor a duálokkal is egyesültünk, és addig pedig éljük az életünket úgy, ahogy tudjuk. Gyerekek, hát remélem valamit tudtam ezzel tudtani, ha nem, akkor elnézést.